Ezt muszáj megmutatnom nektek. Ezen a héten a Balatonon vagyunk, a Fenyves Jachtklubban, ahol Linda és unokatestvére Lilike vitorlázni tanul. Egy vitorlás táborban vannak, ami ilyen napközbeni tábor, de este mindenki hazamegy, és ők ide jönnek haza. Egy sima szobát foglaltunk, de amikor megérkeztünk, akkor szóltak, hogy felszabadult egy lakóhajó. Mi megnéztük, és hát 5 perc múlva már húztuk is a bőröngyeinket ide a mólon. Én régen nőklapjás újságíróként már laktam lakóhajón, de az ugye folyamatosan úszott, és nekünk kellett vezetnünk, itt pedig nem kell félni, hogy holnap reggel esetleg a Tihanyi-szorosban ébredünk. A lányoknak van egy kuckója, nekem van egy jó kis hálóm, és hát ez a kedvenc részem, nézzétek, reggel kinyitom a hálószoba ajtaját, és jönnek a kacsák. Én pedig ide kiülök egy kávéval, és írom a szigorúan titkos új könyvemet, amit itt fogok befejezni. Ez non-fiction, és a héten egyébként lehet, hogy már feloldom a titoktartást ezzel kapcsolatban. A lányok napközben táborban vannak, én írok, és hát egy kis esti őrület itt Balatonfenyvesen a lakóhajó tetején. Éjszaka picit hullámzott velünk a hajó, de egyébként az is klassz volt. Ez pedig nem reklám, mert mind a vitorlástáborért, mind pedig a szállásért fizettünk. Csak szerettem volna bemutatni, hogy hol töltjük ezt a hetet.